Sziasztok srácok, újra Brawl Stars. Remélem örültök. És ide megkapunk egy menetet. Szóval most a menetet fogunk venni amúgy. A barátom írtam neki a GSO csatornán neve. Kamer Pro. Srácok. És egy szűke fiú, aki én vagyok. A képe van, egy feliratkozom, azt megírtam neki. Na, remélem megvan. Videó. De szóval megértem, hogy most videózok itt, de akkor vágjuk is be, srácok. De a Spike kapunk jönni, nem Griffel, srácok. Griffel fogunk jönni, viszont a hangos, vagy nem mondom ki. Na, szóval, igen, nagyon hangos volt a játék. Már most is olyan hangos, az meg a végre. Bocsánat, ha ennyit felönkedek. Open for business! Magamat írti ki. Viva Lu, bekakítál! Megfagyottatok te szegénynek. Fúj, rohadjon meg, hogy elfut ez a kicsik gyász. Mindegy. Szerintem inkább menjünk innen. Én húzok. Hello. Jó, oké. Wow, open for business. Csatokálunk oda a sért. Na. Várjatok, sávdán van egyszer. Ezt nem nyerjük meg, ezt nem nyerjük meg. Csicsi, mi van veletek? Ágetsz. Elbasztuk. Ilyen ultimate lettem volna tenni, Getsz. Mármint tenni. Na, azaz, szép volt. Hát ez lószar. Nem. Ez megnyerjük. Ez a sér. Na, akkor mi van? Áj, basszus. Nem voltam az, aki belement ezért. Kommentben mert, hogy fú, de béna vagy. Most nem jó. Wow, ez már gazda már. Szóval barátom is lesz most videóban. Köszönjük. Srácok, most köszönni fog, barátom. Ja, mutatom. Oké. Na, srácok. Na, srácok, akkor megyünk. I'm birds with life. Srácok, ott van inkább, már akkor gyártok. Ott most. Mindjárt 5.
Jaj! Oké, GG, srácok, jó volt. Srácok, úgy ismertitek SCP-3008-at, a barátomat. Nagyon régóta a barátom, de csak a Brawl Stars-ban, ami nem ismerik egymást, és ő is fiú. Szóval benne lehet a videóban, srácok. Nézem, 6 perc megy a live, srácok. 6 perc megy a live. G-Pad G! Srácok, G-Pad G! Ó, az srácok. Szél like, akkor még élőadásban talán benne lehet SCP srácok, hogy aki akar élőadásba. De vináltuk. Srácok, remélem tetszett! Megyünk. Mindjárt csak megszereztem a videót, srácok. Na, oké. Na akkor halljó, srácok. Miért nem tetszett?